Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindörökké. Amen. Szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, Lépes Lorent atya vagyok. Önök a Felvidéki Beszélgetés című műsorunkat hallják, ezúttal a felvidéki Érsekújvárból. Ez a mai műsorunk egészen különös, mivel nem a komáromi stúdióban készül a felvétel, hanem Érsekújvárban, a plébánia melletti Mariánumban. Azért is különleges lesz ez a Nikodémus óránk, mivel a zenét nem a stúdióban fogjuk közvetíteni, sugározni, hanem itt élőben egy lelkes társulat vesz körül, az Ignis polgári társulat tagjai vagyunk itt, talán 10 is az asztal körül. Először szeretném megkérni a kedves jelenlévőket, hogy röviden mutatkozzanak be, hogy kiket is fogunk hallani a következő 3-4 órában. Molnár János vagyok, Érsekújvári lakos, van feleségem, 2 családom, 4 unokám, krematórium tulajdonosa és másodéves teológia hallgató vagyok Nyitrai Egyetemen. Ezzel nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm a Mária Rádió hallgatóit. 4. éve vagyok itt az Ignis polgári társulatban, tevékenykedem és szervezzük minden évben a lelki gyakorlatot kollégáimmal és a kolléganőim. Talán ennyi. Mészáros Réka vagyok, idén végeztem a Konstantin Filozófus Egyetemen, magyar zeneszakon. Tavaly voltam először a lelki gyakorlaton, és most itt vagyok. Köszönjük. Kassai Ingrid vagyok, Érsekújvárból. Tavaly voltam lelki gyakorlaton, és már jövök a következő. Ferekele Honórai Farnátról vagyok. Szintén voltam már a lelki gyakorlaton 3-szor, 3 gyermek édesanyja vagyok. Kabali Ottívia vagyok, érsekújvári lakos, hitoktatónő. Stifner Ivett vagyok, Érsekújvárból, alsó tagozatos tanítónő. Illes Angelika vagyok, Érsekújvárból és könyvelő vagyok, van 2 gyermekem, és nagy álmodozó vagyok, és szeretném álmaimat véghez vinni. Valka Zsuzsanna vagyok, hitoktató, Érsekújvárból. Závodszki Dana vagyok, hitoktató, az Esztergomi Hittudományi Főiskola levelezős tagozatának a hallgatója, 3 éves. Ott Lehel vagyok, Érsekújvárból, vállalkozó, fotográfus, itt élek családommal, 3 gyermek édesapja vagyok, és a lelki gyakorlaton elejétől fogva részt vettem, és nagy szeretettel vállaltam fel a dicsőítést. Tehát az elejé Köszönöm szépen a bemutatkozást, és én rögtön szeretnék rátérni a lényegre, hogy ugye Ignis, az a lángot jelent, tüzet latinul. Hogy jött létre, vagy mi a feladata ennek a társulatnak? A 2007-es év elején néhányan az evangelizáció és a jó hír terjesztése mellett döntöttünk. Úgy gondoltuk, kulturális és lelki értékeinket őriznünk, továbbadnunk és megosztanunk kell. Így alakítottuk meg az Ignis polgári társulást, mely az érsekújvári római katolikus plébánia mellett működik. Az Ignis szó latin eredetű, jelentése tűz. Célunk, hogy Isten kegyelméből és segítségével világítani tudjunk, mint a gyertyalángja, mely az egyetlen, igaz és soha nem alvó tűz Jézus Krisztus felé vezet. Köszönöm szépen, és tovább kérdezném most egy másik résztvevőt, hogy jött ez a gondolat, hogy létrejön ez a társulat, illetve ugye már mielőtt elkezdődött a műsor, már beszéltünk is, hogy az Ignis,
és a lelki gyakorlat nagyon szorosan összetartozik, tehát egyik a másik nélkül valójában nem is létezne. Tehát hogy jött ez a gondolat, hogy lelki gyakorlatokat szervezzenek, vagy ez az ötlet, hogy létrejön ez a társulat? Hát talán azzal kezdeném, hogy 7 év távlatából ma már meg vagyok győződve, hogy az életben minden Isten terve szerint történik, és Isten tervében nincsenek véletlenek. Hát a társulatunk története még 2006-ban kezdődött, amikor én egy szombati napon főzés közben a Lumen rádiót hallgattam, és arra lettem figyelmes, hogy Trencsénben egy egzorcista tart gyógyító lelki gyakorlatot. Mivel hitoktató vagyok, már 20 éve minden évben kötelezően részt vettem valahol, valamilyen lelki gyakorlaton, és elmondhatom, hogy bejártam Debrecentől, Győr, Pannonhalma, Pozsony, Sasvár, Eperjes lelki gyakorlatos házait, szemináriait, és hallottam jobbnál jobb előadásokat, de sosem mentem egy helyre vagy előadóhoz kétszer. Ebben a hirdetésben azt fogott meg, hogy ez egy egzorcista. Gondoltam, hát, ilyet még nem hallottam. Bejelentkeztem. Az első meglepetés az volt, hogy az előadóteremben 500 ember ült. Hát arra gondoltam, én csak arra vagyok kíváncsi, hogy ez a sok ember hogy fogja megtartani a csendet, a szilenciumot. Minden esetre én elhatároztam, hogy én itt aztán biztos, hogy nem fogok egy emberhez sem szólni, mert ha már én ide eljöttem, és ennyi pénzt kifizettem. A második dolog az volt, hogy mindjárt az elején azt mondja, billatja, hogy a lelki gyakorlat folyamán Jézus mindenkinél fog kopogtatni. Na, az én fantázia képemben meg is jelent az a szent kép, amin Jézus áll egy ajtó előtt és kopogtat. Aki akkor épp rám nézett, az láthatta a mosolyt az arcomon, amit az a gondolat váltott ki, hogy ez aztán velem nem történhet meg. Én ugyanis abban a hitben éltem, hogy az ilyen jelenések a szentek kiváltságai, ami én nem vagyok, amitől én nagyon messze vagyok. A harmadik dolog meg az volt, hogy egész idő alatt azon törtem a fejem, hogy mit fogok én erről a lelki gyakorlatról hazavinni, hisz ez az atya nem mond semmi olyat, amit én még nem hallottam volna. A legmegdöbbentőbb azonban az volt számomra, hogy ennek ellenére egy erős kényszert éreztem arra, hogy az atyát meghívjam hozzánk lelki gyakorlatot tartani. Hát Jézus valóban jön és kopogtat. Csak én akkor még nem tudtam, hogy van ez a kopogtatás. Aztán az történt, hogy az egyik előadás után nézem a hullámzó, éneklő tömeget, és egy újabb gondolat fut át a fejemen. Látod, Otílián, mennyi ember, de nincs köztük egy ismerős arc. Nincs közte egy magyar ember, nincs közte egy falunbéli, nincs egy újvári. Rögtön, keményen elhessegettem a gondolatot azzal, hogy mi közöm hozzá. Ha én itt vagyok, itt lehetne más is. Aznap ezek a gondolatok folyvást jöttek. Hogy milyen jó is lenne, hogy eljöttem. Kár, hogy ezt csak én hallom. Milyen jó volna, ha ez is, meg az is, meg amaz is hallaná. Milyen kár, hogy ez nem Újvárban van. Ezt az atyát meg kéne hívni hozzánk is. De persze nagyon hamar elhessegettem ezt a gondolatot is magamtól. 100 ész érvem volt, miért ne. Semmi különös nincs ebben az atyában, akár csak 10 más. Nincs tapasztalatom, hatalmas felelősség, rengeteg munka, nekem erre nincs szükségem. Az esti szentmisén billatjával naponta 20 pap vonult fel a misézni. Újra jött a gondolat. Látod, Otílián, milyen szép, a papok vonulnak, gyógyulnak, gyógyítnak.
de nincs köztük egy magyar pap se. Pedig azoknak is szüksége volna a gyógyulásra. Erre a válaszom még dühösebb gondolat volt. Na aztán a papokhoz ehhez már tényleg semmi közöm. Gondoskodjon róluk Jézus, az ő papjai. És újra, és újra, és újra jöttek a gondolatok. Aztán a misén azzal fejezte be az atya, hogy ma este mindenki úgy fog aludni, mint a kisbaba. Na és mi történt? Egész éjjel le se hunytam a szemem. Reggel dühöngtem magamba, hogy nem elég, hogy nem töltekezek, nem pihenem ki magam, és ha ez így folytatódik, egy hét után hullafáradtan megyek haza. És ez a gondolat futott át rajtam, hogy talán mégis meg kéne kérdeznem az atyát. Nos, azt mondja, hogy nem, és kész. Hát már csak nem éppen hozzánk fog szaladni Afrikából. Másnap az előadáson azt mondja az atya, hogyha bárki bármit akar neki mondani, nyugodtan jöjjön, ne féljen, szólítsa meg őt. De ez nem nekem szól, mondtam magamba, mert én nem akarok semmit. Annyi beteg van itt, ez nekik szól. És meg is nyugtattam magam, mert a szünetben bizony kígyózott a sor az atya előtt a gyógyító áldásért. No, mégis durcásan beálltam az atya előtt kígyózó sorba, hogy véget vessek ennek az egész dühítő állapotnak. Valaki megszólított. A tolmácsok egyike volt. Sajnálom, elég, ne várjon, már nem fogad az atya senkit, le kell pihennie. De én csak azt szeretném megkérdezni, makogtam, elfogadná-e az atya a meghívást, ha meghívnám őt hozzánk? Biztos nem, volt a válasz, mert 2007-re el van neki foglalva minden időpontja. Már nekünk sem tud adni időpontot. Most hallottam, amikor lemondta a spanyoloknak ígért időpontját is. Akkor a meghívásról ennyit, lélegeztem fel boldogan. Ha a jó oldalról jöttek volna, Jézus elrendezte volna. Megkérdeztem, és a válasz nem. Hát ennyit a gonoszról. De nem az atyát kérdezted. De ha nincs időpont, akkor nincs időpont. Ha a magyarokra hivatkozol, lesz időpont. Bocsika, gondoltam magamba, engem a magyarok sem érdekelnek, nekem szlovákul kell tanítanom. Így forogtak a gondolatok a fejembe. A következő szünetben kifelé indultam, hogy egy kis friss levegőt szippantsak, és regisztráltam, hogy az atya előtt vagy 30 ember áll a sorba. Nyugtáztam magamban, az atyához lehetetlen odajutni, képtelenség. Kimentem a levegőre, de vissza is fordultam, mert potyorászott az eső. Megdöbbenve látom, hogy az atya előtt egyetlen fiatal ember áll. Most menj oda. Én közeledtem, és vártam, hogy majd valaki megint elküld, de nem küldtek el. Miközben vártam, láttam, amit csak kevesen láttak. Az atya ebből a fiatal emberből ördögöt űzött. Ugyanaz a jelenet játszódott le a szemem előtt, amit Lukács 9. fejezet 37. versében ír le. Szinte megrémültem, de csatlakoztam a tolmács hangos imájához. Hangosan mondtuk az imát a tolmáccsal. Hála neked, Jézus, dicsőség neked, Jézus. Hála neked, Jézus, dicsőség neked, Jézus. Hála neked, Jézus, dicsőség neked, Jézus. Nem tudom, mennyi idő telt el, mikor a fiú vállát megveregette az atya, és megnyugtatva elküldte. Odaléptem, feltettem a kérdést, és az atya válasza igen volt. Miközben távoztam, megállapítottam magamról, hogy nem vagyok teljesen normális. Tele lett a fejem kérdésekkel. Hogy képzeled ezt? Nincs engedélyed a helyi atyától, nincs helyiséged, nincs szőnyeged,
díszítőelemek. Hogy fogod a vízumot elintézni? Nincs egy segítőd. Ki fog tolmácsolni? Ki fog zenélni? Mit képzelsz te magadról? És Jézus küldött embereket. Már 7 éve mindenről gondoskodik. Köszönjük Otíliának ezeket a szavakat, ez felér egy tanúság tétellel. Mivel most sokat beszéltünk, nem is, hogy hallgassunk zenét, hogy ilyenkor szoktam mondani, hanem mi fogjuk szolgáltatni a zenét, tehát énekeljünk Lehel vezetésével egy éneket. Kedves testvérek, Önök a Felvidéki Beszélgetés című műsorunkat hallják, ezúttal Érsekújvárból. Az Ignis Polgári Társulat tagjaival beszélgetünk a Bill atya és később az Antoni atya által vezetett lelki gyakorlatról. Az előző percekben Otília tanúságtételét hallhattuk, amikor első alkalommal részt vett Bill atya lelki gyakorlatán. Most szeretnék rákérdezni Bill atya személyére, hogy ki ő, illetve ki volt ő, hiszen időközben az Úr magához szólította őt. Tehát hallottuk, hogy hogyan kerültek vele kapcsolatba, hogy történt vele a további kapcsolatfölvétel, illetve az első lelki gyakorlat. Otília több mint 7 évvel ezelőtt szólított meg engem egyszer a Ferences rendi templomban az esti szentmise után. Elmondta azt, hogy a nyár folyamán részt vett egy lelki gyakorlaton Trencsénben, amit Bill atya vezetett, és megszólította az atyát, és megkérdezte tőle, hogy eljönne Érsekújvárba lelki gyakorlatot tartani. Otília azt mondta, hogy Bill atya igent mondott erre a kérésre, elfogadta a meghívását, és most szeretné tőlem megkérdezni, hogy besegítenék-e neki ennek a lelki gyakorlatnak a szervezésébe. Én akkor még nem tudtam, hogy mire mondok igent, de rögtön azt válaszoltam, hogy természetesen besegítek neked. Otília azt mondta, hogy egy gyógyító lelki gyakorlatról van szó. Gondoltam magamban, lelki gyakorlatra eddig is jártam minden évben, ez egy jó dolog. De hogy gyógyító, azt gondoltam erről, hogy nekem nincs szükségem a gyógyulásra, hiszen van 2 kezem, van 2 lábam, tudok járni, jól látok, jól hallok, nincs szükségem a gyógyulásra, de viszont a Jóistennek mindig hálát adtam ezekért az adományokért. Amikor a lelki gyakorlatra kerültem, természetesen nagyon sok szervezéssel járt, és szívesen végeztem ezt a többiekkel együtt. Amikor leültem a lelki gyakorlatra, és elkezdtem Bill atya tanítását hallgatni, akkor kellett rádöbbennem arra, hogy valóban szükségem van a gyógyulásra, és hogy az embernek nem csak testi bajai lehetnek, hanem lelki sebei is,
Béla atya beszélt arról, hogy sok betegségnek és lelkisednek az okozója az, hogy nagyon sok harag van a szívünkben, és nem tudunk az embertársainknak megbocsátani, vagy nem tudunk saját magunknak megbocsátani, vagy megbántunk másokat. A lelki gyakorlat alkalmával, amikor a megbocsátásról beszélt, akkor felszólított minket, hogy álljunk fel most, és menjünk oda ahhoz az emberhez, akit megbántottunk, és kérjünk tőle bocsánatot, hogyha itt van a teremben. Én nyugodt szívvel ültem a székemen, és elkönyveltem magamban, hogy nekem nem kell felállnom, hiszen nincs itt senki, akitől bocsánatot kellene kérnem. És Béla atya állandóan ismételgette, hogy tegyük ezt meg, álljunk fel, kérjünk attól az embertől bocsánatot, akit megbántottunk. Az emberek a székekről lassan elkezdtek felállni, oda menni azokhoz, akiket megbántottak és bocsánatot kértek. De én még mindig ültem nyugodt szívvel, és azt gondoltam, hogy nem kell bocsánatot kérnem senkitől. És akkor egy olyan dolog történt, amire a mai napig emlékszem. Béla atya újra és újra felszólított minket, hogy kérjünk bocsánatot, mert Isten csak akkor tud nekünk megbocsátani, ha mi is mindenkinek és mindent megbocsátunk, és bocsánatot is tudunk kérni. És elkezdett alattam melegedni a szék. És ez a melegség, ez már nem csak a széken volt, hanem bennem is. És mindig erősebben éreztem ezt a forróságot, mindaddig, amíg már nem tudtam a széken ülni, fel kellett róla állnom, és oda menni ahhoz az emberhez, akit megbántottam, és bocsánatot kérni tőle. Természetesen ez csak Isten segítségével történhetett meg. Béla atya sokat beszélt arról, hogy az emberek, akik az ő lelki gyakorlatán vesznek részt, azok már nem vágyakoznak a homokos tengerpartokra, hanem a szívükben mindig azt érzik, hogy a mi Istenünkhöz közelebb akarnak kerülni, és zarándoklatokon szeretnének részt venni, és olyan helyekre elkerülni, ahol a Jóistenhez közelebb tudnak kerülni. Én ezt a gondolatát akkor magamban megmosolyogtam, de Isten megmutatta nekem, hogy őt nem lehet megmosolyogni, mert a lelki gyakorlat után egy nagyon erős vágyat éreztem, ami mindmáig megvan a szívemben, hogy olyan helyekre járjak, ahol az én Jézusommal találkozhatok, és közelebb kerülhetek hozzá. Antoni atyától megtanultam azt, hogy Istennek mindnyájunkkal terve van. Még akkor is az életünk nem úgy alakul, ahogy azt elterveztük volna, vagy ahogy azt szeretnénk, de Istennek akkor is terve van velünk, és jó helyen vagyunk ott, ahol éppen használ minket. Az igniszes barátaim Isten csodálatos ajándékai, akikért nagyon hálás vagyok a jó Istennek. A szívemben és imáimban hordozom őket, és érzem a közösség megtartó erejét. Köszönöm szépen Ivetnek, hogy bemutatta nekünk Béla atyát, és azt is, hogy milyen hatással volt rá a lelki gyakorlat. Bill atyának az utóda Antoni atya. Vele hogyan kerültek kapcsolatba? Esetleg Bill atya ajánlotta őt, vagy ez teljesen ettől független volt? Mivel az Bill atya 2007-ben eljött hozzánk, azon az éven rögtön meghívtuk őt 2008-ra is, és kaptunk tőle egy időpontot, és jött egy telefon, és bejelentették, hogy az atya meghalt. Ledöbbentünk, és nem tudtuk, hogy mi tévők legyünk. Tehát a lelki gyakorlat már szervezve volt. Szervezve volt, és ez történt márciusban, és a lelki gyakorlat júliusra lett tervezve, és akkor meglepődtünk és vártunk, és egy hét múlva jött a levél, hogy küldenek egy másik atyát, elepártoljuk, elefogadjuk őt. És a mi válaszunk talán nem többre túl sokat. Rögtön az volt, hogy igen. Igen. És ez volt a Antoni atya. És őről mit kell tudnunk magáról? Antoni atya indiai származású
Szai Badekemori George szerzetesi névén Antoni, a Páli Szent Vince szerzetes rendjéből való. Számunkra nagy megtiszteltetés, hogy Szlovákiában csak 2 helyen végez gyógyító lelki gyakorlatot. Trencsénben és a magyar híveknek Érsekújvárat. Antoni atya 1977. május 1-én az indiai Kerala tartományban született. A család 4 gyermeke közül 2 fiú, 2 lány. Ő a legidősebb volt. Szülei most is a Kerala tartományban élnek. Antoni már gyermekkora óta vágyott a papi hivatás után. Mint legidősebb gyermek, a család megélhetéséért is meg kellett küzdenie. Amikor az édesapja munkanélkül maradt, ő biztosította a család megélhetését. Lelkipásztori küldetésére Indiában és Kenyában készült. Ahhoz, hogy a papi hivatást elérje, sok kellemetlenséget és kudarcot kellett elviselnie. Filozófiai tanulmányai után 2002-ben az indiai Bangalore-ból Nairobiba, az Kenyában küldték, hogy ott készüljön lelkipásztori hivatására. Teológiai tanulmányait az egyik leghíresebb nemzetközi egyetemen, a Tangaza kollégiumban folytatta. Ebben az egyetemben mindegy 77 nemzetiségi diák tanult. Ennek köszönhető, hogy Antoni széleskörű nemzetközi áttekintésre tetszett. 2006. május 14-én Nairobiban diákonussá szentelték, majd kenyai tanulmányi folytatván bőséges lehetőséget kapott a kibontakozásra, Antoni atya vágya majd teljesült. 2006. december 29-én szentelték pappá, majd január 6-án mutatta be első szentmiséjét. Paptestvéreivel együtt Jézus missziója címen a kenyai, tanzániai és ugandai középiskolások számára lelki gyakorlatot tartott. Nairobi számos plébániája igét hirdetett a vasárnapi szentmiséken, és hittel tanított a gyermekeknek. Mivel a legtöbb helyen nincsenek még felépítve templomok, így a szabadban végezte szentmiséit. A szentmisékre 30 km távolságból is elmennek. Hitük ahhoz a bibliai asszonyhoz hasonlít, aki titokban megérintette Jézus ruháját, mert hitte, hogy az Úr meggyógyítja az ő betegségét. Ezek az afrikai emberek oly nagy tisztelettel vannak az oltári szentség iránt, hogy amikor elhalad mellettük, a ruháikat a szentséget vívő pap elé terítik, hazaérkezés után pedig a beteg családtagjaikra terítik, hogy gyógyuljanak. Antoni a szentmisék mellett a börtönök pasztorációját is ellátták. Nairobiban töltött 5 év alatt munkáját az ottani vincés imaháznak is felajánlotta. Ez az imaház a vincés rend keleti-afrikai lelki gyakorlatos központja. Felszentelése után Antoni atya a rend tartományfőnöke Tanzániába küldte. 2 hónapos lelkipásztori tevékenysége után tartományfőnök lett az ugandai Entebbe városában. Ugyanakkor az ugandai Massaga városában egy új lelki gyakorlatos központ építését kezdeményezett, és paptestvéreivel egy gyönyörű lelki gyakorlatos központot létesített. Antoni emellett már néhány éve járja az Európát, és hirdeti a jó hírt, az evangéliumot. Európának, közönségeinknek, családjainknak nagyon kell a hit gyógyító szava. Ehhez szolgáljon számunkra erőforrása Antoni atya tanítása és az ige gyógyító ereje.
Köszönöm. Ennyit Antoni. Köszönöm szépen Molnár úrnak, hogy megismerhettük kicsit közelebbről Antoni atya életét. Most pedig lehet megkérem, hogy újból egy zenét szolgáljon, és megkezdve kapcsolódni. Megkezdettem. Köszönöm szépen. Most pedig kedves hölgyeket szólítok meg, akik részt vettek lelki gyakorlaton, hogy tudom, Antoni atya lelki gyakorlatán már. Milyen hatással volt önökre ez a néhány ott töltött nap a lelki gyakorlaton? Mikor az ember Antoni atya lelki gyakorlatán részt vesz, rengeteg imát ajánl fel különböző célokra. Családtagjaiért, betegekért, öregekért, az egyházért, a hozzá a legközelebb állókért, de egyben az egész világért is. Ezek az úgynevezett imaszándékok. Hiszen valljuk be, minden embernek van kiért imádkozni, van mit kérni, és van miért hálát adnia. Én ez alkalommal gyermekáldásért könyörögtem, mert lányomék már hosszú ideje dolgoztak, próbálkoztak, de sikertelenül. Kétségbeesésükben már különböző alternatív megoldásokon is gondolkodtak, mint a mesterséges megtermékenyítés. Szerintem én ezeket a dolgokat elleneztem. A gyógyító gyakorlaton töltött egész héten értük imádkoztam, abban bízva, hogy ima meghallgatásra talál. Ilyenkor mindig Antoni atya szavai jutottak az eszembe. Amit tiszta szívből kérünk, az meghallgatásra talál. Már készültünk a záró szentmisére, ahova a legnagyobb örömömre a lányomik is eljöttek. Lányom egyszer már részt vett a lelki gyakorlaton. Antoni atya megismerte őt, és üdvözlésére sietett. Pár szót váltottak, és utána az atya áldásában is részesültek. Ekkor történt a csoda. Következő évben megszületett kisunokám Zsófia. Egészséges, vidám, élettel teli, szeretnivaló kislány. Erre csak azt tudom mondani, hála neked, Jézus, dicsőség neked, Jézus. Köszönöm szépen ezt a tanulságtételt, és a következő fiatal hölgyet is szeretném megkérdezni, fiatalokra vajon milyen hatással volt ez a lelki gyakorlat? Hát
Hát igen, én tavaly vettem részt először ezen a lelki gyakorlaton. Hát előtte már kíváncsiságból elmentem a esti szentmiségre, illetve a záró gyógyító misére. Már akkor ott éreztem, hogy valami megfogott, és úgy döntöttem, hogy el kéne menni következő évben, tehát tavaly. Előtte való hetekben nem tudom miért, de nem voltam benne biztos, hogy elmegyek, mert elég ideges és feszült időszakom volt, és gondoltam, hogy most mit fog nekem adni egy lelki gyakorlat, amikor inkább mehetnék fiatalok közé, de szerencsére hála tudok Istennek, hogy rábeszéltek és részt vettem, és már az első napon is éreztem, hogy valahogy jó helyen vagyok, és valahogy szükségem is van itt lecsendesedni, kizökkenni a mindennapokból, ahol állandóan csak pörgés, sietség és feszültség van. Azután napról napra egyre inkább azt is érezni kezdtem, legalábbis nekem nagyon úgy tűnt, mintha az előadások a lelki gyakorlaton, mintha kifejezetten rólam szólna, csak nekem szólna Antoni. Közben volt ott több ember, és én nem gondoltam volna, hogy az embernek lehet ekkora hitte és ennyi szeretete, mint benne. Pedig jó magam is keresztény vagyok, és ezért mégis nagy hatással volt rám. Nagyon közvetlen volt, és az előadások alatt közöttünk járkált, megérintette az embereket, és ez rám olyan különösen jó hatással volt. És tényleg, mintha nem is egy csoport lelki gyakorlatozóhoz, hanem egyes személyekhez, mindenkihez egyenként szólna. Rengeteg szeretet árad belőle, ami a mai világban nagyon hihetetlenül hangzik és meghökkentő. De mindez az ő élő hitéből származott, ami hajtotta őt. Mindenkit, de tényleg mindenkit magával ragadott. Jobban mondva nem is, hogy magával ragadott, hanem megnyert egyszerűen Istennek. És akivel csak beszéltem, az mindenki így vélekedett erről. Én konkrétan csak arról tudok beszámolni, amit én értem át személyesen, vagyis beszélni tudok róla, de azt teljesen kifejezni lehetetlen. Az ott kell lenni, és át kell élni, erre nincsenek szavak. Számomra talán a legeslegnagyobb élményt a személyes beszélgetés jelentette. Igazság szerint, amikor megtudtam, hogy van lehetőség erre a személyes beszélgetésre, tudtam, hogy ki szeretném használni ezt az alkalmat, és feliratkoztam. Hozzá kell tennem azt is, hogy pontosan nem tudtam, mit is szeretnék mondani. Tudtam, hogy feszült és ideges vagyok mostanában, de így okát nem tudtam megmondani. De mindenképpen akartam, hogy szóljon hozzám valamit. Mindegy is, hogy mit csak szóljon. Mert úgy áradt róla az a jóság, az a hit, az a békesség, annak ellenére, hogy szegény már bizonyára nagyon fáradt volt. Amikor hívtak, hogy mehetek, rajtam a sor, kicsit izgultam is, de nagyon kedves és aranyos volt. Mindjárt néven szólított és mosolygott rám, de úgy tényleg őszintén. Emlékszem, megkérdezte, miért jöttem, ki vagyok, mivel foglalkozom, hogy vagyok, miért imádkozhat értem. Bevallom, kissé zavarba voltam, mert azért azt is fel kellett tudni fogni és feldolgozni, hogy tényleg komolyan az érdekli, hogy miben és hogyan segíthet nekem, miért imádkozhat, és hogy tényleg érdeklődik irántam. Úgy éreztem, hogy éreztette velem, hogy Istenben, mintha a kishúgát látná bennem, de ezt komolyan mondom, ez az érzés szavakkal leírhatatlan volt. Látta is, hogy kissé izgulok, ekkor megfogta a kezem, és úgy beszélgettünk. Igaz, tolmácson keresztül ez sem zavart, mert mikor éppen nem beszélt, akkor mosolygott rám, és biztatott, és szorongatta a kezem. Végül megáldott, és imádkozott értem, és utána pedig átölelt, és azt mondogatta, hogy ugye milyen jó, hogy van Jézusunk, és ez a gondolat mind a máig a fejembe van, és sokszor ez tartja bennem a lelket. Na, innentől már tulajdonképpen madarat is lehetett volna velem fogadni, mindenki láthatta, hogy
nagyon vidám voltam. Ami még jobb, hogy a sok ember és a fáradtság ellenére az utolsó napon, a mise után is még emlékezett a nevemre, és ő maga szólított meg és érdeklődött, hogy boldog vagyok-e, és elismételte, hogy miért fog értem imádkozni, gondol rám és hozzátartozóimra. Ez egy felejthetetlen hét volt, és valóban fiatal, idősebb, mind magáénak érezhette Jézust. Tulajdonképpen mindenki beszámolhatna a saját személyes élményéről, mert mindenki átélte személyesen. A lelki gyakorlat után a szabadtársnőmmel minimum 2 órán keresztül csak a élményeinkről beszéltünk, és arról, hogy melyikünket hogy érintette meg Jézus Antonin keresztül. És én csak valóban bátorítani és buzdítani tudok mindenkit, a fiatalokat is tényleg, hogy ne féljenek eljönni, mert első hallásra az ember azt gondolná, hogy egy lelki gyakorlatlánban unalmas dolog lehet, vagy néniknek való, pedig ezt át kell élni, és bárkit megkérdeznek, aki ott volt. Én csak azt tudom mondani, és mindenki azt fogja mondani, hogy el kell jönni, és át kell azt élni, és ember mindig visszavágyik, és olyat kap, amit máshol nem. Egyszerűen Jézust, Istent kaptuk meg ott, és ez tényleg hívó, bátorítok mindenkit. Tied a dicsőség és imádás, felemeljük kezeinket, dicsérjük szent neved. Tied a dicsőség és imádás, felemeljük kezeinket, dicsérjük szent neved. Ó, hatalmas, kezed nagy csodákat tesz, veled senki nem ért el. Veled senki nem ért el. Ó, hatalmas, kezed nagy csodákat tesz, veled senki nem ért el. Veled senki nem ért el. Tied a dicsőség és imádás, felemeljük kezeinket, és dicsérjük szent neved. Tied a dicsőség és imádás, felemeljük kezeinket, és dicsérjük szent neved. Ó, hatalmas, kezed nagy csodákat tesz, veled senki nem ért el. Veled senki nem ért el. Ó, hatalmas, kezed nagy csodákat tesz, veled senki nem ért el. Veled senki nem ért el. Ó, hatalmas. Kedves testvérek, Önök a Felvidéki Beszélgetés című műsorunkat hallják. Ezúttal Érsekújvárból, az Ignis Polgári Társulat tagjaival beszélek az Antoni atya által tartott lelki gyakorlatról. Ha valakit esetleg megérintettek ezek a lelkes tanúságtételek és a szervezők szavai, most ugye nyáron újból meg lesz szervezve a lelki gyakorlat, mi a teendő, illetve hogyan kerülhet kapcsolatba a társulat tagjaival a lelki gyakorlatra? Az Ignis a hit évében is megszervezte a gyógyító lelki gyakorlatot Antoni atyával. A gyógyító lelki gyakorlat időpontja 2013. július 14-től 20-áig. Helyszín az Építészeti Szakközépiskola, Nyitrai út 61, Érsekújvár. Engedjék meg, hogy pár szóval bemutassam a lelki gyakorlat helyszínét, mivel nagyon szépnek tartom.
Maga a lelki gyakorlat és az elszállásolás az építészeti szakközépiskola épületében zajlik. A szállás kollégiumi jellegű 2-3 ágyas szobákkal. Az iskolát nagyon szép, bőséges zöld övezet, bokrok, fák, virágok veszik körül. Ha valaki a tópartján szeretne elmélkedni a hallott igéről, megteheti, mert az iskola udvarán az éltető víz is megtalálható a maga állatvilágával. A hallott ige szépségét fokozza ez a látvány. Tovább szeretném ismertetni a jelentkezőkkel a napi programot és a fontos tudnivalókat. Szeretném felhívni a résztvevők figyelmét, ami nagyon fontos, fontosnak tartjuk mindnyájan, akik részt veszünk a lelki gyakorlaton, és az Antoni atya is felhívta a figyelmünket a csend, a szilencium megtartására. Az egész lelki gyakorlat alatt, nem csak az előadások alatt, hanem amikor az ebédszünetet is tartjuk, mindenki magába csendben vegyen részt a lelki gyakorlaton, mert Istent csak a csendben találhatjuk meg és hallhatjuk meg. A napi program 7:30-kor az oltári szentség imádása, 8 órakor van a reggeli, 9 órától dicsőítés és előadás, 10:30-tól szünetet tartunk, egész 11 óráig, 11 órakor kezdődik az előadás, 12:30-kor ebéd és délutáni pihenés, itt szintén felhívom a figyelmet a csendre. Délután 15 órakor kezdődik a dicsőítés és egy más újabb előadás, 16:30-kor szünetet tartunk, 17 óráig, 17 órakor kezdődik a harmadik előadás, 18 óra 30 perckor vacsorázunk, és 20 órakor van a záró esti szentmise. Fontos tudnivalók közé kezdés 2013. július 14-én vasárnap 18 órakor közös szentmisével és vacsorával. Az elszállásolásra a megérkezés napján, azaz vasárnap 14 órától lesz lehetőség. Befejezés 2013. július 20-án szombaton 11-kor kezdődő ünnepi gyógyító szentmisével és azt követő ebéddel. Erre a szentmisére, ez egy nyilvános szentmise, szeretettel várunk mindenkit, aki nem vesz részt a lelki gyakorlaton is, elhozhatjuk barátainkat, családtagjainkat, mindenkit szeretettel várunk. A lelki gyakorlat folyamán lehetőség lesz Antoni atyával személyesen is találkozni. Az atya és a résztvevők közötti angol, illetve magyar nyelvű beszélgetés tolmács segítségével valósul meg. A tolmácsot titoktartás kötelezi, úgyhogy nem kell tartanunk ettől a beszélgetéstől. A lelki gyakorlaton magyar lelki atyák gyóntatnak. A lelki gyakorlat egész idején kötelező a teljes csend megtartása és az intézmény területén való tartózkodás. Mit hozzunk magunkkal? Hozzunk magunkkal Ó és Új Szövetségi Szentírást, jegyzetfüzetet, 2 darab tollat, gyertyát, alkalomhoz illő ruházatot, ezzel azt értem, hogy a vállak eltakarása, hosszú szárú nadrágot hozzunk magunkkal. Elérhetőségünk, ha valaki autóbusszal vagy vonattal szeretne jönni, a pályaudvarról autóbusszal juthatunk el a Tesco áruházig, innen körülbelül 5 perc gyaloglás után a város központja felé haladva közelíthetjük meg a középiskolát. Érdekességként megemlíteném a csütörtöki és a pénteki napjainkat, amikor csütörtökön egész nap szentségimádás van,
gyónási lehetőséggel, több atya gyóntak magyarul. Péntek este részt veszünk a gyertyás körmeneten, amivel megvalljuk közösen hitünket, összetartozásunkat és szeretetünket. Nagyon szép élmény. Azt hiszem, az elérhetőségről még nem beszéltem. Gondolom, hogy nagyon sok információ elhangzott, hát nem lehet ezt mindezt megjegyezni, de aki jelentkezik, bizonyára kap tájékoztatást. Hol tudnak jelentkezni esetleg a résztvevők? Igen, készítettünk saját szórólapunk van. Ezeket a szórólapokat széthordtuk egyes plébániákon, úgyhogy lehet, hogy már találkoztak is ezekkel a szórólapokkal a kedves jelentkezők. Ezen a szórólapon megtalálhatják a jelentkezési lapot. A jelentkezési lapot tessék kitölteni, és postán el lehet küldeni, vagy lehet jelentkezni telefonon is. A elérhetőség mobil 0911 332 125. Naponta lehet jelentkezni 18 óra és 20 óra között. Esetleg, ha valaki fel tudná jegyezni, kéznél van papír, ceruza, akkor az e-mail címet is elmondanám. ignispt@gmail.com. Így lehet e-mailben is jelentkezni. A végén szeretném felhívni a kedves jelentkezők figyelmét, hogy ez a lelki gyakorlat támogatást nyert püspöki helynökünknél, Gyurcsó Zoltánnal. Köszönöm szépen ezt a bő tájékoztatást bizonyára, akik majd szeretnének részt venni a jelentkezési lapon, illetve a röplapon bővebb tájékoztatást kapnak. Hát végül, de nem utolsó sorban még említést teszünk az úgynevezett népmissziós napokról, ugyanis az atya, Antoni atya a nyári lelki gyakorlaton kívül általában egy alkalommal még ellátogat egy városba vagy egyházközségbe, ahol népmissziós napot tart. Erről mit lehet tudni? A népmissziós hetet a Trencsényi Kora polgári társulással együtt szervezzük. Antoni atya egy héten keresztül minden nap Szlovákia különböző városába ellátogat és tart gyógyító szentmisét. Egy napra magyar lakta területre is elhoztuk az atyát. Idén a nagyölvedi híveket szólítottuk meg. Hogy is néz ki egy ilyen népmissziós nap? Mindig 1 órás szentségimádással kezdünk, amit a befogadó helyi lelkiatya és a hívek vezetnek. Utána kezdődik a gyógyító szentmise magyar nyelven, tolmáccsal. Az evangélium után Antoni atya a tolmács segítségével, a maga egyszerűségével tanítja a híveket és magyarázza az evangéliumot. Nagyon sok példát saját életéből hoz fel. A szentáldozás után az atya mindenkiért hangosan imádkozik, és mindenkit megáld. A népmissziós napokon szeretnénk az atya afrikai munkásságával is megismertetni az embereket, hogy tudják valójában atya hol van, és azon kívül, hogy lelki gyakorlatokat tart, mivel foglalkozik még. Az evangelizáció ezen úgy módjával is szeretnénk megszólítani minél több fiatalt, és nem utolsó sorban szeretnénk ezeken a népmissziós napokon meghívni a fiatalokat a lelki gyakorlatunkra is. Itt még szeretném megemlíteni, hogy ezeken a népmissziós napokon egyre több régi résztvevőnk jön el, hogy találkozzon az atyával, és külön áldja meg őket. Köszönöm szépen, gondolom mindenki megszólalt, akinek volt mondani valója. Tehát lehetett látni most ebben az elmúlt órában, hogy mindenki, aki beszélt a lelki gyakorlatról, vagy a missziós napokról, tehát nagy lelkesedéssel volt ez, tehát
érezni, hogy még benyomást tett a jelenlevőkre. A Antoni atyának a lelki gyakorlat, és hát elsősorban természetesen a Szentlélek működése az életünkben. Hát most nem név szerint már, de szeretném megköszönni mindenkinek, ha jól számolom, kb. 10-en ülünk most az asztal körül. Szeretném mindenkinek megköszönni a részvételét, hogy vállalta a fáradtságot és a bátorságot, hogy a Mária Rádió hallgatóinak is ezeket a szavakat és a meghívást tolmácsolni tudják. És azt gondolom, akkor volt elsősorban értelme ennek a beszélgetésnek, hogyha van, akit meg is érintettek ezek a szavak, és gondolom, hogy talán a Mária Rádió hallgatói közül is majd sokakkal tudnak találkozni, és majd közösen tudnak ünnepelni és megújulni lélekben. Tehát még egyszer köszönöm a Ignis Polgári Társulás tagjainak a részvétel, és a kedves hallgatóknak pedig áldott békés estét és nyugodalmas jó éjszakát kívánok. Dicsérjük énekel Urunkat, buzgó készséggel és lelkesen. Lelkünket járja át szent öröm, soha meg nem szűnő szeretet. Hallgass meg, gyermeket, erősíts hitében szüntelen. Oltalmat védi a csüggedőt, irgalmat velem eléltetőt. Utaid igazak helyesen, egyedül te vagy a szeretet. Hallgass meg, gyermeket, erősíts hitében szüntelen. Hallgass meg, gyermeket, erősíts hitében szüntelen. Hallgass meg, gyermeket, erősíts hitében szüntelen.